Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ismételten köszöntöm Önöket. Bízom abban, hogy mindannyian leadták szavazataikat, és kellő izgatottsággal várják a verseny végeredményét. A zsűri még nem végzett a munkájával, és mi is tartogatunk Önöknek csemegéket. Elsőként egy olyan művészt konferálok, aki aktív életét a versek társaságában töltötte. János Halmán született. Az általános iskolát János Halma mellett Borota alsó Szent Kátán összevont tanyasi iskolában végezte. Bácsalmáson érettségizett. A TV Ki mit tud döntőjében első helyezést ért el. Fődíjat kapott. Több szavaló versenyt is megnyert. Vámos László musical osztályában színészként és előadó művészként végzett. Karitatív rendezvényeken is vállal fellépéseket, bár nem sűrűn. Ő is vallja, egy madár értékét nem az szabja meg, hogy hányat csap a levegőben, hanem hogy hogyan ível. Szűcs János következik. Vandulek Ernőné, csak éppen. Kérdezted, hogy jó-e, hogy egyedül élsz? Hogy ne, feleltem. Így legjobb az élet. Nem kötődöm időhöz, mindegy, mikor megyek, mikor kelek, mikor eszem. Nagyon jó ez nekem. Jöhetek, mehetek, nem pontos órára, nem kell figyelnem senki rapliára, nem parancsol senki, mikor mit csináljak. Nagyon jó ez nekem. Sose értem még ilyen függetlenül. Csak éppen, ha éjjel rosszat álmodom, nincs mellettem, aki megsimogasson. Csak éppen, ha valami finomat főztem, nincs ki velem egyen, hogy megdicsérjen. Csak éppen, ha valaki megsértett, hiányzik a párom. Az, aki megértett. Csak ilyen napokon egy erős mellkason jó lenne elsírni aznapi bánatom. Ha felvetődik valami probléma, segítséget kapni oly jó lenne néha. Csak ha beteg vagyok, s jól esne egy tea, nincs, aki megfőzze, nincs, aki behozza. Csak éppen az ablakból senki nem integet, és senki nem mondja, amikor elmegyek, van nálad lakáskulcs, bérlet és zsebkendő, óvatosan menj le, mert csúszik a lépcső. Csak éppen
Na igen, de mindegy. Jól vagyok, panaszkodni azt nem. Azt sosem fogok, hiszen nincs is miért. Most már tudhatod, hisz egyedül élni, mondtam, jó dolog. Csak az éppeneket kellene megszoknod, csak éppen az a baj, hogy mire megszokod, az életed éppen szép lassan elfogyott.